Nekem a saját anyám azt tanított, hogy más embertől lopni bűncselekmény, az államtól dicsőség. Ez volt az alapötlet, alakítsuk át. Megnyíltak a határok, és mindenki menni akart. Mert mindenütt jó, csak otthon nem annyira. Egész egyszerűen nem fér bele a költségvetésbe, hogy jegyet vegyünk. Nem az volt, hogy ültünk, és azon gondolkoztunk, hogy bűnözni kell, mert abba van a pénz. Nem, mi csak utazni akartunk.